Sziasztok, Gergő vagyok. Most éppenséggel azt csináljuk, hogy el akarjuk csinálni ezt a Fundible MT2 ségénylést. Próbáltuk a haverommal, Ádámmal, sikerül-e, de nem sikerült. Vártunk olyan 5 napot, de most sem sikerült. Újra meg akarjuk próbálni, hogy sikerül-e. Ha tudtok ebben segíteni, hogy hogyan kell ezt csinálni, akkor írjátok le kommentbe, és segítsetek, mert nekünk nem sikerült. Hát ne azt írják, hogy kell, hanem hogy hány napot kell várni rá, mert azt Jó, nem legalább tudjuk. hány napot kell várni, mert mi ezt nem tudjuk. Jó, hát csak ennyit. Remélem tudtok segíteni. Sziasztok! Sziasztok!